Sziasztok! 2023. október 15-e, reggel 4 óra 30 van, és egy újabb kalandra fogok most indulni. Mégpedig most itthonról indulok a Népligetbe, Népligetből Flixbusszal Bécsi reptér, Bécsi reptérről a China Airrel fogok repülni Tajvanra, és Tajvanról pedig ismét Tokióba. Remélem, hogy nagyon jó lesz ez az utazás is. Bízom benne, hogy nagyon sok élménnyel, videóval és fényképpel foglak titeket ellátni ez alatt az idő alatt. Kint egyébként már nem egyedül leszek, hanem egy hölgyel, mégpedig Krisztivel. Majd meglátjátok, bemutatom majd nektek őt is. Fogjátok látni, terveim szerint nagyon sok képet és videót fogok készíteni, és ezeket össze fogom vágni, és fel fogom rakni egy nagy teljes videóba. Tartsatok velem! Hajnal 5 óra 30 van, és nemrég szállt a gépem itt Tajvanon. Én itt egy 3,5 órás várakozási idő múlva fogok tudni tovább repülni Tokióba. Addig is egy kicsit megpróbálok itt pihenni, mert baromi fáradt vagyok. Viszont nézzétek meg, hogy milyen frankok is ingyen használható fotelek vannak itt, amiben lehet egy kicsit pihenni. Ezek így néznek ki. És itt ezekkel a gombokkal lehet állítani a láb, illetve a háttámláját ezeknek a foteleknek. Baromi jó, úgyhogy remélem, hogy egy picit tudok benne pihenni, addig, amíg indulok tovább. Remélem, a következő bejelentkezésem már Tokióból fog megtörténni. Háló, megérkeztem a szállodában, nézzük meg, hogy ilyen a szoba. Pontos. Ez az igazi tipikus japán. Pici, de jó. Aludni tökéletesen meg fog felelni. Hello, sziasztok! Megérkeztünk Tokióba, és én már nem vagyok egyedül. Sziasztok! Krisztivel, és nézzétek meg, hova hoztalak titeket. Innen rálátni egész Tokióra szinte. És sokan nem tudják egyébként, hogy ez a kilátó, ez ingyenes. Mindenki fizetős kilátókba jár. Ez egy 38. emelet ingyenes kilátó. És szerintem tök jó látvány.
Neked hogy tetszik, Kriszti? Tériszonyosként? Imádom. Sziasztok, megérkeztünk Nagoyába, és most már mutatom nektek, hogy milyen a szállodai-szobánk. Én már bementem, becucoltam, bevittem a cuccaimat, úgyhogy most megmutatom nektek a szobát. Itt van egy ilyen kis gardróbrész, saját széffel, saját mini hűtővel. Kis asztalkával, ablak, egy ágy, ugye az ágy mellől vezérelhető minden. Tévével, klíma, és egy fürdővel. Természetesen fűthető, bidés, popsimosós, mindent is tud, zenélős, mindent is tudó WC-vel. Zuhanya. És persze hát itt is minden jár, tehát sampon, balzsam, tusfürdő, kézmosó, fogkefe, törölközők, mindent adnak. Ez benne van az árba. Szerintem nagyon szuper kis szoba, nagyon meg vagyok vele elégedve. 4 napot fogunk itt eltölteni elvileg Nagoyában, tehát az 4 éjszakát, és akkor innen fogunk tovább utazni majd a későbbiekben. Ez itt a szállodánknak a hallja. Jégautomata, üdítő, sör, mikro. Vannak a WC-k. Elhúzzuk, itt vannak a mosógépek, mosó- és szárítógépek. Én is itt mostam tegnap előtt. És ez a hal, ahol minden ingyen van. Tehát mindenből annyit veszel, amennyit akarsz. Itt sok embernek ez fasza lenne, mert be tudna tárazni otthonra. Tehát minden ingyen. Az arcápolóktól kezdve minden ingyen van. Ja, és persze ingyen van a kávé, forró csoki, minden ingyen. És tényleg annyit iszik belőle az ember, amennyit szeretne. Úgyhogy ez a kis szállodánknak a recepciója.